Sziasztok! A március hónap nem csak a haszonnövények vetéséről, hanem a virágok vetéséről is szól. Ha azt akarjuk, hogy nyáron szép virágzó kertünk legyen, vagy csak egyszerűen szeretjük a virágokat, akkor az egynyári virágoknak a vetését nem szabad elhanyagolni. Én most itt sokféle magot láttok, de alapvetően 4 virágot szeretnék vetni. Kétféle sóvirágot, bársonyvirágot és petúniát, amit igazából meg akarok nézni, mert itt van benne valami, ami nem tudom, hogy micsoda, és ez nagyon-nagyon kíváncsivé tett. Rögtön vele is kezdem, hogy vajon mi lehet ez a petúnia. Aha. Szóval kaptam egy ilyen, nem is tudom minek nevezzem, egy ilyen kis maggyűjtőt, és ezt kellene elvetni. Gondolom ez azért van ebbe, mert annyira picik ezek a magok, hogy így szeretnék biztosítani a lehető legjobb felhasználási módot, vagy lehet, hogy ki kellene vágni az alját, nem tudom, na mindegy, hát kipróbáljuk. Ilyennel még nem találkoztam, bevallom őszintén, és mindegyikhez teszek egy ilyen kis mélyedést, és mindegyikbe rakok, hát nem tudom, pár szem magot. Hoppá. Próbálok óvatos lenni, hogy mindenhova jusson. Jó, akkor innen megpróbálok átemelni pár szem magot. Na, aha. A terv az az, hogy átemelünk. Igen. Szóval mindenhol van egy 3-4 szemmag, és nem tudom az értelmét, de ezt adták. Biztos jó dolog ez a valami. De ha már ezt a 6 darab kis egységet feltöltöttem, a másik 6-ot meg úgy gondoltam vinkával töltöm föl. Én a vinkát, aki ismer, azt tudjátok, hogy nagyon-nagyon szeretem, mint virágot. Nagyon jó szárazságtűrő, igazából nagyon szép virágai vannak, és tényleg egész nyáron virágzik nekünk. 3-4 szem maga a cél, hogy annyit rakunk egy-egy ilyen kis részbe, és ha ezzel meg vagyunk, akkor nem csinálunk mást, csak homokkal fogjuk beszórni. A locsolás az elsődlegesen ezzel a kis spriccelővel történik, és amikor megjelennek a palánták, akkor már lehet rendesen locsolókannával. Most el fogom vetni a továbbiakban a sóvirágot és a bársonyvirágokat. Annyit tudni kell, hogy azokat érdemes ilyenkor még elvetni, ahol látjátok, hogy a szabadföldi vetést 4.-5. hónapra javasolják. Vannak olyan virágok, amikor azt javasolják, hogy 2.-3. hónapba vesd el üvegházba, és hát nem tesznek jelzést a szabadföldi vetésre, de ez jó esetben 5. hónapba kellene a szabadföldbe vetni, mert ez kicsit érzékenyebb növény. Szóval mindenképpen ajánlom, hogy azokat, amelyiknél azt látom, hogy látod, hogy 2.-3. hónapban el lehet vetni üvegházba, palántanevelőbe, folyasátorba, azt vessétek, főleg, hogyha a 4.-5. hónapban ott van a jelölés, hogy szabadföldbe is vethető. A sóvirágok, mivel azok nyitva vannak, azokat már el is vetem. A sóvirág magja az viszonylag nagy és könnyen vethető, ezért nagyon nem igényel nagy szaktudást. Néha azért megnézem, hogy hány mag van, de megint azt tudom mondani, hogy ebből a 12 darabos sejtálcából bőven lesz elegendő, és nem lesz hiány, akár sóvirágból se. 2-3 mag per sejtálca, egység, a többit meg majd visszarakom az acskóba, és akár későbbiekben egy másodvetést is csinálok, ha esetlegesen ezek nem úgy sikerülnének. De hát mostantól kezdve azért itt az üvegházban viszonylag könnyű őket nevelni, nagyon nagy félelmem nincs, hogy nem kelnének ki. Továbbra is, hogyha végeztem, akkor nem földdel, hanem homokkal fogom fedni őket. És most kérdezhetnétek, hogy miért nem jelölöm meg őket. Ha nem ismerném a növényeket, akkor megjelölném, de alapvetően tudom, hogy melyik hogy néz ki, ezért nem látom értelmét,
megjelölni, mert úgyis tudom, hogy melyik hogy néz ki már kiskorába, és ezáltal tudom, hogy hova fogom majd őket elültetni. A bársonyvirágot egy kicsit mélyebbre vetem, és azt nem homokkal, hanem földdel fogom befedni, mert ő igényli a 2-3 cm-es vetési mélységet, és leginkább a földdel borítást igényli. Mindig rostált földet használok, leginkább a kerti talajjal, vegyes komposztot, esetlegesen perlittel szoktam föllazítani, de most épp elfogyott a perlitem, így marad a kerti talaj komposztkeverék. Minden sejtálca részbe csak egy növényt hagyok, ezzel is biztosítom, hogy a lehető legszebb növényeim legyenek. Ezekkel most nincs más dolgom, mint most belocsolni, és utána folyamatosan figyelve, rájuk megfelelően öntözve megvárjam, míg kikelnek, és utána kicsit kiegyelem, és megvárom, míg szép nagy palánták lesznek, és utána helyezem csak ki őket szabad földbe. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!